Ők azok. Ők azok. Csak sok a vitorlás közöttünk. Ott egy villanyhajó, nézd meg, ott előttük van. Az. És azért most hívják amni? A földben? Ne. Azt megcsinálj, tudom mit csinálok. Hát azt neked otthon kéne. Mit? Hát tökölődni vele, hogy most mit tud, merre tud. Ja, hát sok volt, biztos, csak ki tudja, hogy mit kell nyomni. Amikor jön a gyerek, majd akkor nyomunk. Hát de addigra meg kell tanulni te. Ott fogsz kísérletezni. Ja, és akkor azt nem mondhatjuk, hogy újra. Kezdje előről, igen. Kezdjünk újra. Doktor úr tolja vissza a mamádon, mert nem sikerül felvenni. Ja, megyek fel még egyszer. Vettem le róla a kupakot. Figyelj, nem tudom megoldani, hogy gyakorlatilag oda Jó napot! Jó, oké. Mert én nekem nem tudok mit csinálni. Jó. Mondom, szomjas vagy. Ti meddig vagytok? Hogy miért a kikötés miatt? Igen. Zoliékot egyedül leszek, teljesen. Ő is kimegy. Egyedül? A legjobb! Nincs nálad kötél, mellé kötjük. Gyere mellém! Jó, elég már, hova húzod? Ugrok én is egy fejest. Akkor én is ugrok egy fejest. Megállom, én is beugrok egy csobbanást. Azt hiszem videóz. Basszus, ez már nem mindegy, akkor fordulunk egyet. Mert ő már leszette a vitorláit, ő már művelet képtelen. Mögé megyünk. Hagyjad ezt? És ezt mind lehúzzuk be? Majd lehúzzuk, csak először mellé megyünk. Várjál, melléd megyek! Várjál, szerzünk addig egy kis kötelet. Lehet, hogy a másik. Vagy ez. Megfogod? Balázs észre, mert erre Ja. Mit fogjak meg? Engedd le a vitorlát, Máté, engedd le! Olyan csíptele az Na. ujjam, úgy figyeljék. Igen? Vigyáztam! vigyáztam! Ez vitorlázás veszélyesen. Várjál, addig Na most már hiába. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Hajrá, itt egy kikötőt, fogd meg! Hopp, hopp! Anyagi kár, Két motor. anyagi kár jelentős. Én fogom a hátulját, Húzzátok feszi. össze a két hajót, már könyörgöm. Tedd fel a bicsára, dugdátok korlát alatt. Lehet, hogy egy jó. Ha jobb. Hát ilyetek jobb állatot egyébként szerintem, meg tüttigebb az öreg. Igen, tehát ez tényleg... Ugye, az öreg az egy vitorlás ember, ő nem szarik az egészre, mert erre, ezen gyakorlatilag le van szarva minden. Viszont ez tényleg gyorsabban Ez gyorsabban megy. Lehet, hogy a vitorlázata is nagyobb. Hello baby!
Nem, de kicsivel nagyobb, nézd fel. Kicsivel nagyobb. Annak milyen korrekt céljelzője van. Jó hideg. Ugye, ennyi. Na, szóval ma nem voltam a vízben még bent a strandon, mert ilyen hideg volt a víz. Ez nem hideg. Hát azért hideg. Tehát a 20 cent, 30 centis is ilyen hideg volt. Hallod, Csabi, nézd már le az aljára, leérek? Nem nézek le az aljára. Ja, és figyelj, Gábor! Mondtam Mátének, hogy ugorjon be a vízbe, aztán röpje, húzz el a hajót. Ha ilyen pici, El tudja. na most lement és nyakig elsüllyed. Mint a szar úgy eltűntem az... De hát figyelj, hát 1,60 körülbelül a alja. De nem érted, nyakáig eltűnt. nem ért a Sőt, lába. jobban eltűntem volna, csak megkapaszkodtam a izébe. Olyan vagyok, azért nem nagyon Hát nem tudom, hogy kell állítani. Semmit nem állítok. Szerintem olyan iszap van ott, hogy abba beleül. Na mindegy, belefogjuk abba, utána